Őt tisztelendő paptestvérek, Krisztusban szeretett testvéreim! Nagybőjt harmadik vasárnapja az idén egybeesik március 15-ével, nemzeti ünnepünkkel, mely a szabadságnak és annak azért való harcnak a kiinduló pontja volt 1848-ban. Érdemes a szabadságról elmélkedni katolikus keresztény szemmel. A teremtett világ programozott, nincs szabadsága, de a programozás következtében lehet olyan törvényeket hozni, hogy évekre, évtizedekre elindíthatnak mondjuk egy űrhajót valamelyik égitest irányába, mert pontosan ki lehet számítani, hogy 10 vagy 20 év múlva milyen állása lesz a naprendszerben, vagy azon túl a világegyetemben. És ez így van mikro és makro méretekben. Az élő világban, amióta ismerik a géneket, ott is egyfajta determinizmust észlelünk, hogy vannak meghatározó gének az ember, illetve az élőlények világába, amely biztosítja a fajnak az azonosságát. Egyedül az ember az, akinek Isten szabadságot adott. Az Isten képűségnek is a következménye, hogy tudunk jót és rosszat tenni egyformán. Az Ószövetség teremtés története, annak illusztrálása, annak az üdvtörténeti tapasztalatnak, hogy valamikor az ember az Isten ellen lázadt, ennek következtében egy ilyen visszahúzó erőként van bennünk, értelmünk elhomályosulása, a jóra és akaratunk meggyengülése, de ennek ellenére van szabad akaratunk. Még hogyha megsebzett és korlátozott is. Úgy zárójelbe mondom, hogy ezt a katolikus egyház vallja. Még a protestáns egyházak sem így. Nem beszélve egyéb filozófiákról, ahol mindenféle gazdasági és politikai behatározottság bénítja meg az embert. Ugyanakkor a szabadság vágya végig húzódik a világtörténelmen és az üdvösség történetén. A világban a szabadság azt jelenti, ha például 1848-ra gondolok, hogy lehessen szabad sajtó, szabad média, szabad választások, szabad közhivatal, és a polgárjogokat szabadon gyakorolhassák. Az üdvösség történetében a szabadság lelki dimenziót is kap. Az Ószövetség népe a szolgaság házából való szabadulást érezte Isten szabadító tettének, ahogy hallhattuk Mózes második könyvéből. Kijöttek Egyiptomból, szabadon mutathattak be Isten tiszteletet, de nagyon hamar elfelejtették, hogy ez egy nagy esemény volt az életükben, lázadtak Mózes ellen, és visszavágyakoztak a régi szolgaság házába. Mintha csak Szent Ágostonnak
a mondása igazolódott volna be, olykor nehezebb élni szabadságban, mint rabságban. Hát emlékszünk rá, ezt mi magunk magyarok is az elmúlt évtizedekben megéltük, hiába van nagyobb szabadság, sokan visszavágyakoznak abba az időbe, amikor olyan biztonságos és kiszámíthatónak tűnt minden, meg hát persze fiatalok voltak abban az időben. A többiről elfeledkeznek, hogy mi minden korlátozva volt az életünkben. Az új szövetségben a szabadság még inkább lelkivé válik. Jézusról azt mondja a kinyilatkoztatás, hogy neve Emmanuel lesz, ami annyit jelent, hogy velünk az Isten, és Jézus lesz a neve, aki megszabadítja a népét bűneitől. És Jézus ezt a programot vitte végbe. Megszállt ország volt Jézus hazája. De ő mintha nem törődött volna a római hatalommal. Azért tett rá megjegyzést, hogy ne attól féljetek, akik megölik a testet, hanem akik a testet és a lelket is a kározatra tudják taszítani. Márpedig a római hatalom a maga bálványimádásával, a császár istenként való kultuszával a lelket megnyomorította. És Jézus az igazi szabadságot a bűntől és a haláltól való fölszabadulásban látta. Azt mondja, mindaz, aki bűn cselekszik, szolgálja a bűnnek. És hát ezt látjuk is. Különösen a szenvedélyek azok, amelyek igen nagy rabtartók. Én nem egy emberrel találkoztam, akik belátják azt, hogy például az alkoholizmus, a kábítószer, vagy a láncdohányzás nagyon káros, de rabságban van. Nem tud szabadulni belőle, mert rabságban él. És hát azt mondja az Úr Jézus, ha ti kitartotok tanításom mellett, tanítványaim lesztek, megismeritek az igazságot, és az igazság megszabadít benneteket. Annak idején Marx azt mondta, a vallás ópium a népnek. És az igazi ópiumból, a kábítószerekből érdekes módon, hogy a hit útján sokkal jobban meg lehet szabadulni. Azt a szabadságot, amit Jézus hoz, hitben és kegyelemben érjük el. János evangélistánál olvassuk, Jézusra megy vissza a gondolat, hogy mindaz, aki, hogy ami a világban van, a test kívánsága, a szemek kívánsága és az élet kevésége. Akvinói Szent Tamás ebből vezeti le a bűnöket, hogy valóban a test zabolázatlansága, a szemek, ami nem azt jelenti, hogy megkíván valamit az ember, nem azt jelenti pusztán, hanem valamiként a nagyra vágyásnak a forrása. Hát nagyon sok ember azért épített falun még nagyobb házat, mint a szomszéd, mert hát annak ekkora van. Az enyém se legyen kisebb. Ha ránéznek, akkor mondják azt, hogy igen, ez tehetős ember.
és hát az élet kevésége, a hatalomnak a birtoklása. Két területen nincsen plafon, lehetne azt mondani, vagy három, az anyagiak területén, a multimilliárdosnak még több kell, a hírnév területén még nagyobb híre legyen, és a hatalom területén. A többivel megcsömörlik az ember, de ezekben a szenvedélyekben nincsen plafon. És hát ebből kiszabadulni az az igazi szabadság. Szent Pál apostol a Galatákhoz írt levelében azt mondja, a ti szabadságotok az a szeretetre szól. Meghívott benneteket az Isten, hogy a jót szabadon cselekedjétek. Ez volna az igazi szabadság, hogy elköteleződünk a jó mellett. Egyébként az élet nagy fordulóinál, házasságkötés, papi szerzetesi hivatás vállalásánál mindig fölteszik a kérdést, szabadon jöttél-e ide? Vagy-e kényszerítve? Ugyanis ősi tapasztalata az egyháznak, hogy szabadon lehet igazán szeretni. Ha Isten megszüntetné az ember szabadságát, hogy csak mindig jót tegyen, akkor robotok lennénk. Nekünk lehetőségünk van jót és rosszat tenni, és annak van igazán értéke, amit szabadon teszünk. Ezért mondták az egyházatyák, hogy aki az Istent félelemből szereti, voltak olyan emberek, hogy megbünteti őt az Isten, agyonveri őt a villámával. Szülőfalomba emlegettek egy ilyen gulyás embert, aki rettentő káromkodós volt, nagy vihar volt, azt mondta a bojtárjának, menj innét, mert ő attól félt, hogy az Isten a villámmal agyonvágja. És volt benne még annyi jóság, hogy a gyereket ne vágja agyon a villám. Ő valahogy félelemből szerette az Istent. Aki jutalomért akarja szeretni, az előző a szolga, aki jutalomért akarja szeretni, az meg zsoldos. Legnagyobb harcokba elmennek a zsoldosok a bőséges jutalom fejében. De aki igazán szereti, a szabadon szereti, az olyan, mint a gyermek az atyai házban. És nekünk erre kell törekednünk. És aki így éli meg az Isten szeretetet, az lassacskán megérti azt, amit Szent Ágoston egy ilyen általános iránytűként mond az emberi cselekvésre, hogy szeress és tégy, amit akarsz. Mert ha igazán az Isten és ember szeretet körében maradunk, akkor csak olyat teszünk, ami jobbá teszi a világot. És akkor azt cselekedhetjük. Március 15-e hazánkért való imádságnak a napja, és mint tudjuk, minket is elért a nagy járvány. Imádsággal fordulunk ilyenkor nemzetünkért. A régi korokban, amikor egy ilyen járvány, pestis járvány megszűnt, hálából Szent Háromság szobrot faragtak általában a város főterére. Az érsekség újra faragtatta a Szent Háromság szobrot. Kérjük a Szent Háromság egy Istent,
hogy mentsél meg bennünket a járvány miatti nagy betegségekből, és a haláltól, és nemzetünket őrizze meg, hogy az igazi szabadsággal Isten és ember szeretetben egyre gazdagabbakká váljunk. Amen.